Na, sziasztok, én Camberry vagyok, és ez itt a Szökés című Adventure Map. Szóval szerintem kezdjük is el. Na, akkor hello, elraboltak az ufók. Ha 5 percen belül nem jutsz ki, innen meghalsz. Amúgy nem. Üdv a Infinitana Adventure mapján. Tehát sprintelj bele a legkisebb láva folyásba. Ellipszilonos a folyás, meg sprintelj, azt kiadták az ert. De előbb vágd le az őr fejét és vidd el magaddal, jó? Sorry, igen, itt is hiba. Annyi, hogy börtönbe vagy és meg akarsz szökni. A stratégiai kieszelése a te dolgod. Csak mindenre ráírjuk, hogy az mi. De előbb vágd le az őr fejét és vidd magaddal. Azt gondolom szabályzat. Survival módban játsz, nehéz, normál nehézségi szinten. Options, normál, oké. Go back. Csak a vasrácsokat üsd ki, és csak a létrákat helyezd le. Oké, hát akkor azt mondták, hogy ezt a... szedjem ki a fejét, és a legkisebb lávafolyásba ugorjak majd el. Oké. Fail. Az őr halottan is megöl. Akkor még halottan se szabad. Akkor nagyon figyeljünk. De hogy öl meg? Na mindegy. Inkább szerintem haladjunk. Vagy... Na mindegy. Pillanat, itt kell egy kis vágás, mert valamit még meg kell csinálnom, bocsánat. Na tehát vissza is jöttem, és folytathatjuk is a Adventure Map-et. Eddig belagoltam. Ruhák, fegyverek. Szerintem akkor egy sort viszünk. Ebből egy sort viszünk. Ezt itt adjuk. Felöltözünk, ezt arrébb rakjuk. Ezt ide. Itt. Ez ide. Így. Na, szerintem mehet is. Hát itt van egy chest, nézzük meg. Szerintem kivehetem belőle a húsit, nem? De nem van csak az. Én szerintem azért van itt, vagy nem? Nem azért van, szerintem. Na. Oké. Fej. Szemérzékelő. Gondolom, akkor ide kéne a fejet bedobni, azért dobtuk a fejet, mi? Mi a? Nem a... Eddig megmaradt az utca. Biztos beírták már Gamer-út. Keep inventory tools, it's combined. De Dick nincsen nálam fej. Na egy pillanat. Na vissza is jöttem. Akkor itt van egy őr, várjunk egy kicsit. Abba a shift, igen. Hát nem tudom, szerintem. Még arra gondolt, azért így kipróbáltam, mert arra gondoltam, hogy én szerintem ott valahol van valami érzékelő, meg avval a blokkal szemben, ha valaki arra megy, akkor valami történik. Azért gondoltam, hogy ha kerülök, lehet, hogy nem lesz semmi. Le. Jó, akkor le. Élek. Nyit. Nem nyílik, elromlott. De mi? Ott a chest. Ellenére minden. Na. Ezt akkor elméletileg kiüthetem, nem? De? Gondolom akkor erre, nem? Nem kell. Dick.
Checkpoint. Visszaadom. Hát én nem tudom, gondolom akkor... A lift nem működik. Akkor, hát én nem tudom, szerintem gondolom, akkor erre kéne menni. És akkor itt... El kéne találni a kis rendezkedés. Hát... Ennyit elő így, jó? Ide, ez ide. Igen, raktam elő még egyet, mert ha megalkoz már megint kell, akkor ne kelljen már megint vágni. Mondom, akkor el kéne találni a gombokat így. 85 dioptriás szemüvegű őrök. Akkor eléggé jól látnak, gondolom. Akkor nem, az nem válna be, mint az előbb. Nem tudom, én szerintem ez azért van így ide pakolva. Arra vagy? Erre? Nem. Ez mi? Szellőző? Valószínűleg. Gondolom én, szellőző akar lenni. Eddig elég jó kis mapet, megnézem hány percnél járunk. 6 perc 44, akkor mindjárt meg lesz a hét. Szerintem egy olyan 10 perces lesz a videó. Gondoltam, úgy valahonnan éreztem, hogy meg fogok itt halni. Úgy valahonnan éreztem, úgy benne volt a zsigereimben, már éreztem, hogy meghalok. Na. Kellett nekem visszapakolni. Még többet ütök. Nem szeretem, hogyha nálam van. Minek legyen nálam? Lerakom ezt, ott van, ezt jó van, az nem. Igaz, hogy azt mondták, hogy nem szabad lerakni, de jó van az ott, senkit se fog zavarni, én nem csalok vele. Vel biztos nem fog segíteni nekem a csalásba, és amúgy is ezt máshol alapból le se lehetne rakni, szóval mindegy. Na akkor hol is jártam? Itt, igen. Így. Nem tudom, de szerintem itt vágás lesz, mert nem akarjátok végignézni, hogy már megint átbénázom magamat. Vagy végül is megnézem az ajtó. Tényleg az előbb, hogy becsukódott. Most még mennyit van. Tessék, most még becsukódott. Gondolom ez valami szellőző akar lenni. Na igen. A másik, amit mondani akartam, hogy ugye a csatornával kapcsolatban, hogy lesznek gameplayek. Sokfajta, elég sok szerintem. A Minecraft lesz a fő téma. Nem csak én vagyok ezen a csatornán, hanem egy haverommal csináljuk ezt a csatornát, szóval gameplayek, főleg Minecraft filmek lesznek, szóval elég jó lesz szerintem, vagy hát remélem nektek is fog tetszeni, szóval ugye amit mondtam, Minecraft a fő téma, és még T-Words, nem tudom ki ismeri, majd szavazzátok meg, hogy legyen vagy ne, de valószínűleg lesz egy gameplay belőle, hogy mi. Aztán Team Fortress 2, szerintem itt vágok, mert szerintem nem akarjátok végignézni, még én ott elszenvedek. Odáig elszenvedek. Tehát akkor itt vágás lesz, mert szerintem nem fogjátok végignézni, hogy én odáig elszenvedek. Na vissza is jöttem, nem, ugyaninnen azt hiszem, itt haltam meg. Na Dick! Újabb vágás akkor. Na vissza is jöttem ismét, hát reméljük most már nem fogok leesni. Ez az. És akkor merre?
Nem tudom, nem tudom a nézők mennyit látnak belőle. Miért szennyvíz csatorna? Gondolom. Jó. Gondolom erre kéne menni, majd csak nem fulladunk meg. A feljárat. Edákat nem is figyelem már egy ideje. Nem fulladtunk meg 3 nap. Ott jöttem volna ki a másik úton. Ez mi? Checkpoint. Milyen gömböt honnan? Létre. Gondolom ide kéne menni, nem tudom. Majd csak. Megnézem hány perce megy a videó, egy pillanat. Hát, akkor szerintem itt nem is megyek tovább, vissza is pakoljuk. Már 11 perce megy. Hát én nem tudom, de szerintem itt lesz a videó vége. Szóval, köszönöm a megtekintést, sziasztok!